Megmutatom, hogyan készítettem ezeket a gombákat. 18-as cukorvirágdrótra építettem a gomba tönkjét, majd a felesleges részt levágtam. Ezután elkészítem a gomba kalapját, amit szilikonos arcmaszk felvívő ecsettel simítok el. Ezután elkészítem a belsejét. A lemezeket ezzel a görgös mintázóval mintázom, vonalakat vágok bele, később pedig leváltom fém mintázóra. Fém gömbvégű fodrozóval, mintázóval megjelölöm a közepét, kicsit belevágok a szélébe a gombának, hogy ne legyen szabályos. A gomba szárára és belsejére fodrókat készítek, hogy minél élethűbb legyen. Minél vékonyabbra nyújtjuk a cukormasszát, annál élethűbb lesz. Kétféle végű mintázóval és vízzel dolgozom hozzá a gomba szárához a fodrot, a felesleges részt pedig szike segítségével vágom le. Saraceno modellező cukormassza és Smart Flex Velvet keverékével dolgozom, Saracenóból egy kicsit többet használok. Most egy másik egyszerű gombát készítek, ennek a szárát 20-as cukorvirágdrótra építettem. Egyszerű gombakalap belsejét benyomom gombvégű mintázóval, majd a lemezeket mintáztam. Étkezési ragasztóval megkentem a belsejét, majd a szárra illesztettem és hagytam kötni. Ezután jön a festés. Én fraktál porfestékeket szoktam használni, itt tejcsokit használtam, csontszínt, és a barnának egy ilyen nagyon-nagyon halvány árnyalatát. A mókus barna is oda volt készítve nekem, de végül azt egyáltalán nem használtam, és elraktam. Gombatönkjét és a fodrokat is kicsit árnyékoltam a porfestékkel, hagytam kötni több órát a gomba kalapját, és végül ráhelyeztem a kalapot a tönkhöz. Íme a végeredmény, én nagyon szeretem, remélem segítségedre volt a videóm. Igyekszem a jövőben más jellegű tutoriál videókkal is jelentkezni. Addig is sziasztok!